A Lindabnál 1993 óta dolgozom, ma majdnem 23 éve. A Lindab számomra tulajdonképpen az élet. Most már úgy, mivel anyuka vagyok, és a lányaim ugye 21 év alatt már nagyra nőtek, mindig is támaszkodhattam a Lindabra, mind a cégvezetésre, úgy mint a helyettesítő kollégákra. ...1997. április 28-a óta dolgozom a Lindabnál, mint raktáros, és most már mint logisztikai vezető helyettes a légtechnikai üzletekben. A Lindabnál 95. júniusa óta vagyok, most már több mint 21 éve, mint rendelésrögzítő kerültem ide, és aztán bejártam a beszerzést, számlázást, exportot, és most a gazdasági osztályt erősítem. Mint fiatal pályakezdőmérnök szeretném volna egy olyan cégnél dolgozni, amely hosszú múltra tekint vissza, jelen van az európai piacon, de mégis családias a légkör. Hát számomra a Lindab, ugye szinte gyerekként együtt nőttünk fel, tehát én is korán kezdtem, a Lindab is még gyerekcipőben járt, és nagyon jó volt látni ezt a fejlődést, egy picit magamnak érzem ezt a céget. Voltak, vannak és lesznek nehézségek, de igazából egy biztos pont mindig volt az életemben, és ez a Lindab.